Ebben a videóban ellátogatok a Gyűrűk Ura egyik ikonikus helyszínére Új-Zélandon, majd egy hegyi menedékházba túrázom, ahol megcsodálom a világ egyik legszebb éjszakai égboltját. Másnap egy függőhídon áthaladva, majd egy jeges patakon átkelve térek vissza a parkolóba. Itt vagyok Új-Zéland déli szigetének a közepén. Itt néztem ki egy jó túrát. Ez nem is egy túra lesz, mert két részből fog állni. El is indulok, mert időben nem állok olyan jól. Mutatom, hogy az első része az a híres Mount Sunday lesz. Ez 2x1,5 kilométer csak. Ez nem olyan óriási táv. Ez a hely arról híres, hogy itt forgatták a Gyűrűk Urában az Edorashi jeleneteket. Edoras ugye az a Rohannak a fővárosa volt, és alapból elég nehezen találtak olyan helyszínt, ami Tolkien leírásának megfelelő lett volna. Tehát elég sokáig tartott a keresés, de az igazi problémák azok azután kezdődtek, miután ezt a helyszínt sikeresen megtalálták. Az egyik legnagyobb probléma az volt, hogy ez a semmi közepén van, de annyira, hogy a legközelebbi nagyobb város, az Christchurch, az 2,5 óra ide kocsival. Most már, mert akkor még úgyse vezetett ide, és az új-zélandi hadseregnek kellett segíteni abban, hogy létre tudjanak hozni egy utat, amin aztán ki tudnak jönni ide forgatni. És aszfaltozott út a mai napig nem vezet ide. Az utolsó 25 kilométert azt ilyen kavicsos úton kell megtenni, hogy érdemes ezt is figyelembe venni a tervezéskor. Szintén probléma volt még az, hogy ezen a helyszínen nagyon erős szél szokott lenni, ezért a díszletet is úgy kellett megépíteni, hogy ezt a hatalmas szelet kibírja. Nyilván ez extra munkával is extra költségekkel járt. Láttam egy nagyon jó videót erről, ahol összefoglalták ennek a helyszínnek a kiválasztását, meg a problémáit. Ezt majd belinkelem a videó alá, kb. 9 perc. Rohan az híres lovas nemzet. Lovakat eddig nem láttam, de birkák azok itt is vannak természetesen. Közben felértem. A körpanoráma az hihetetlen. Minden irányban havas csúcsok vannak. Talán ez a legszebb irány, itt bele is nagyítok. Azt nem láttam jönni, hogy Edoraszt azt 90%-ban birkaszar borítja. Igazából kikerülni se lehet, mert tényleg mindenhol az van. Nekem úgy rémlik, hogy a filmben Gandalfék erről az oldalról lovagolnak be a városba. A másik oldalra szerintem a kilátás az lényegesen jobb. A díszletből semmi nem maradt itt. Azt írták is előre, hogy nem érdemes vele számolni. Nekem sajnos mennem kell, pedig maradnék meg is szívesen, mert ez a hely ez hihetetlenül gyönyörű. Vissza is értem a parkolóba, átautózok a túrának a kiinduló pontjába, ami kb. Egy ilyen 20 km, aztán megkezdem a túrát a menedékházig. Most indultam el az autóparkolóból. Az egyik tábla szerint 2,5 óra, a másik szerint 3 óra. Még ez a kunyhó, ez a Woolshed Creek hát névre hallgat. Még mindig tél van itt, tehát olyan 5 óra 10 perckor sötétedik be, ami kb. 2 óra múlva lesz, hogy meglátjuk, hogy milyen látási viszonyok mellett jutok majd oda. Azt reméltem, hogy ez a terep is kicsit ilyen pusztásabb lesz, hogy jobban fog hasonlítani a Edorashi részhez. Ugye kilométerbe közel vagyok, szerintem csak egy 20 kilométert jöttem kocsival, de azért itt elég erdős, ezt mutatom is. Ez nem tudom mi lehetett, én valami bányász dologra gyanakszom. Megyek, hát ha lesz még hasonló. Ja, itt írják is, igen, valami bányászás zajlott itt. Itt is van egy síndarab így beleállva a földbe. Alakul a kilátás is, onnan jöttem a völgyből. Az útnak egy pici része ki is látszódik. Onnan kezdtem el emelkedni.
És most itt vagyok, és tovább kell mennem fölfelé. És a napból még ennyi van, ott mindjárt eltűnik a hegy mögött. Megyek is tovább. Na, meg is jöttem a kunyhóhoz. Itt fogom tölteni az estét. Amúgy a kilátás az elég jó, szóval nem is lenne olyan rossz, bár ez csak valami bányászati kiállítás, egy mini kiállítás. Ezen a padon még el is férne egy ember, de kis állati ürülék is ott van mellette. Hát nem egy összkomfortos ház, de a kilátás tényleg elég top. Megyek tovább. Ebben a Woolshed Creek hátban elméletileg lesz majd matrac, lesz majd kályha tűzifával, és lesz majd víz, ami összegyűjtött esővíz, tehát nem ivóvíz, csak akkor iható, hogyha megfelelően kezelve van, tehát illik leszűrni, meg felforralni, de nagyon minimum felforralni, mert különben elég nagy problémákat tud okozni. Hallottam pár ilyen necces sztorit sajnos én is korábbról. Ennek megfelelően pakoltam is, tehát nem hoztam polifómot, mert ugye van ott matrac, viszont hoztam gázfőzőt, mert gáz itt nem lesz, illetve semmilyen főző alkalmatosság. Hoztam magammal még fejlámpát, meg gyertyát, mert úgy tudom, hogy itt világítás se lesz. Itt két felé is lehet menni. Ez az út, ez megy a patakmeder felé, ez meg fel a dombra. Én itt balra fogok menni, mert ez jobban hasonlít rohanra. Kicsit ritkább a növényzet, meg ilyen sztyeppésebb az egésznek a vibe-ja. Úgyhogy ezt választom. Úgy tűnik, hogy jó utat választottam az előbb. Mutatom is, hogy miért. Ugyanis itt a kilátás az teljesen hasonlít a rohani régióra. Kicsit bele is nagyítok. Főleg ott a hegyeknek az alja, meg az a völgyi folyóval. Szerintem hasonló ahhoz, ahol napközben jártam. Közben itt a táj teljesen átváltozott. Ilyen rohani, ritkás növényzetű, sztyeppés tájá. Legalábbis én kb. Így képzelek el egy rohani túrát. Mutatom is. Látszódnak a havas csúcsok. Belenagyítok. Ott is, ott balra is végig. Úgyhogy megnyugtattam magam, hogy mégis jó választás volt ez a túra, hiszen a stílusában illik ahhoz a helyhez, ahol délelőtt voltam. Jövök le a dombról, a kilátás az nagyon jó, és feltűnt ott a kunyhó is, ahova megyek. Látszik ott a völgybe, már árnyékban van. Nincs olyan messze, szerintem egy fél óra lehet, megyek is tovább. A ház az itt egy völgyben van, szóval naplemente meg napfelkelte nézésre nem ideális. Viszont most, hogy itt ereszkedek le, az jutott eszembe közbe, hogy teljesen tökéletesen tiszta az égbolt, egy darab felhő nincs az égen jelenleg. És szerintem én még soha életemben nem voltam olyan helyen, ahol kisebb a fényszennyezés, mint itt. A legközelebbi település is messze van, de a legközelebbi nagyváros az több 100 kilométer, szóval 200-ra tippelem, és autóval mondjuk legalább 2,5 óra lehet. Ebből kifolyólag valószínűleg nagyon tiszta égbolt lesz, és a csillagok is nagyon jól fognak látszódni. Ezt nyilván a telefonkamerája nem fogja majd tudni visszaadni, de ezzel kijövök, és majd teszek egy próbát, hogyha már ilyen lehetőség adódott. És reménykedek benne, hogy az időjárás az így marad addig, tehát nem felhősödik be. Megérkeztem a házhoz, feljöttem itt a szemben lévő magaslatra, és mutatom, hogy néz ki kintről. Van egy fatároló, aztán ott a ház, egy elég jó terasszal, meg egy asztallal, van egy WC ott balra, fönt a domboldalon, és itt a patak túloldalán, mellettem is van egy pad. Na, megnézem, van-e víz, de úgy tűnik, hogy itt nincsen. És itt írják is, hogy elő szokott fordulni, hogy a fagyás miatt nem jön a víz, és ilyenkor zárjuk el, hogyha egyszer kiolvad, akkor kifolyjon az összes feleslegesen. Úgyhogy ha ilyen helyre jön valaki, ahol
mínuszfokok vannak, akkor ezt különbe kell kalkulálni, hogy a víz az a fagyás miatt nem fog kijönni a csapból. Ha már a csapból nem jön víz, meg lehet próbálni ezt a patakot is, elég tisztának tűnik a vize. Nyilván ezt is fel kell forralni fogyasztás előtt, de a helyiek azt mondták, akikkel találkoztam, hogy ők ezt is sokszor szokták csinálni, hogy ebből isznak, és még nem volt bajuk. Így néz ki az egyik szoba. Van egy nagy emeletes ágy, és van 5 hely fönt, meg 5 hely lent. Vannak ablakok, meg van egy elég nagy tároló, illetve egy fogas. Ez a nagyobb szoba. Itt is van egy nagy emeletes ágy, 2x8 férőhellyel. Így néz ki a ház belülről. Itt van egy társalgós rész 3 asztallal. Itt van 2 konyharész, de itt nincsen bent se víz, se gáz. Itt van egy kályha, némi tűzifa. Itt van egy könyvespolc, pár könyvvel, meg turista magazinokkal. És ott van még egy ajtó, ott lehet neki menni a vízért, csak az ugye ott el van fagyva. Még azt akartam itt elmesélni, hogy most nem egyedül vagyok a házban, hanem vannak mások is. És az egyik tájföldi srác megmutatta, hogy lehet az iPhone-t rávenni arra, hogy 30 másodpercig exponáljon, és ezzel éjszaka ugye sokkal képeket lehet csinálni. Ide majd bevágom, hogy milyen lett a kép, amit az automata módban csinált, és hogy milyen lett az a kép, amit ezzel a 30 másodperces expóval csinált. Ugye a második az sokkal jobb lett. Kijöttem a házból ide a kis patakhoz megnézni az eget, és gyönyörűen néz ki. Az látszik, hogy semmi fényszennyezés nincs szinte. Ilyen fényes meg a csillagokat szerintem én még nem láttam. És a tejút is kirajzolódik, gyakorlatilag egyik oldalától az égboltnak teljesen a másik oldaláig végig kivehető. Fotózgattam itt egy darabig, remélem, hogy sikerült jó képeket csinálnom, de a végtagjaim kezdenek lefagyni, úgyhogy megyek vissza a házba, ahol van kályha. Elég késő lett, meg elég fáradt vagyok, hogy megyek és elteszem magam holnapra. Közben reggel lett. Látszik itt a talajon, hogy elég hideg volt, sőt még ott a patakon is látszik, hogy elkezdett ott a köveknél megfagyni a víz. Elég nagy jégdarabok vannak. Elég hűvös volt, de a hálózsákba azért ki lehetett bírni. Meg a kályha is sokat segítettem, eddig még volt neki hője. Indulok is a mai túrára. Mögöttem látható a ház. Elég hűvös van még mindig, mondjuk ez télen a hegyekben annyira nem meglepő. Itt van is egy jelzőtábla, mutatja, hogy merre kell mennem. Úgyhogy követem is majd ezt a bus stop tracket kisebb kitérőkkel, mert remélem lesz pár érdekes dolog útközben még. És elég hamar beértem itt egy szurdokba ezzel a szép függőhíddal. Meg is nézem közelebbről. Jól néz ki. Van egy ilyen mini vízesés is, meg egy ilyen zöldes színű kis medence, ahol jobban összegyűlt a víz. És itt arra kell majd tovább menni, azon a függőhídon. Magasabban van, mint elsőre gondoltam, de elég stabil. Pici kilengése van neki. De jó sok kötéllel rögzítették mind a két oldalon. Úgy középen azért jobban rugózik. A kilátás is elég jó. A szurdoknak a két oldala felé. Na, megyek tovább. Elég sok helyen erdőtűznek a nyomait lehet látni ebben az erdőben. Itt balra is sok fa van, aminek teljesen el van feketedve a kérge. Mondjuk ez még a jobbik eset, hogyha túlélik a fák. Rosszabbik az lenne, hogyha elégett volna itt minden. Haladtam egy 1,5-2 kilométert, az idő az kezd javulni, vagy csak én melegettem két felfelé, és a kilátás itt ismét nagyon jó, úgyhogy tudok venni még egy pillantást itt a rohani tájra. Az előbb ott próbálkoztam, de ott nagyon jeges volt, kicsit bele is csúsztam, úgyhogy megpróbálkozok inkább itt átmenni. Kisebbeket kell lépnem.
meg itt talán nem annyira jeges. A szintnek a nagy részét azt most letudtam, feljöttem 1100 méter környékére. Ez a túrának a legmagasabb pontja. A kilátás itt körbe az még mindig nagyon jó. És itt azt írják, itt van a híres buszmegálló. Szerintem az a sziklaformáció lesz az. De busz az várhatóan nem fog jönni, úgyhogy megyek tovább. Most lefelé kell mennem egy darabig, úgyhogy gondoltam addig elmesélem, hogy láttam több érdekes plakátot is a kunyhóban. Az egyiken a kia madarak voltak rajta, és az volt odaírva, hogy ha ilyet látunk közelben, azt jelentsük itt a hatóságnak, mert sajnos elég kevés van ebből a madárból, és szeretnék így monitorozni, hogy hol élnek és mennyi van még belőlük. Egy másik poszteren a valabik voltak, ez egy Ausztráliából származó kisméretű kenguru, és ezt is jelenteni kell, ha valaki ilyet lát a környéken, viszont ezt másokból, ez ugye nem őshonos itt, és ezért nem szeretik, hogyha itt van, mert a helyi ökoszisztémának meg a többi állatra nincs jó hatással. Szóval ezt inkább azért akarják, hogy jelentsük, hogy utána tudják, hogy hol kell gyéríteni az állományukat a kis kenguruknak. És volt még egy érdekes plakát, ezen pedig a kokakó, pontosabban a South Island kokakó madár volt. Ez azért volt rajta, mert azt gondolják, hogy a madár kihalt. Nagyon régóta nem sikerült lefotózni sem, illetve találkozni sem vele, de vannak, akik még hisznek benne, hogy vannak még egyedek itt Új-Zélandnak a déli szigetén belőle, csak az eldugottabb helyeken. Vannak madarászok, akik hallották a hangját az elmúlt években, de lefotózni senkinek sem sikerült, és ezért $10,000 ajánlanak annak, aki ezt a kokakó madarat, ennek a déli szigeti variánsát le tudja fotózni. Közben kiértem itt a hegyek szélére, mögöttem vannak végig a déli Alpok, ez a hegység kb. Végighúzódik az egész déli szigeten, és előttem látszik, hogy egy laposabb terület van, utána jön az óceán, utána pedig sok ezer kilométerig a nagy semmi abba az irányba. Elég jó. Van itt egy elég nagy szakadék. Ott meg hallok valahogy egy helikoptert, de nem látom. Megpillantottam a távolban az úti célt. Ott lent ez a kis tisztás az. 300 métert kell még süllyedni, és 1 kilométert menni. Mindjárt ide érek a parkolóhoz, hogy a túra ezzel véget ér. Nagyon királytúra volt, nagyon jól éreztem magam rajta. Szerintem bárki, aki a környékre jön, az jól fogja magát érezni. Akkor is, ha csak a Gyűrűk Urás hegy miatt jön, akkor pedig túrázni, akkor főleg mondjuk itt a déli szigeten mindenfelé jó túrahelyek vannak, szóval más helyeken is jókat lehet itt túrázni. A hát is nagyon jó volt, nagyon hangulatos volt abban a völgyben. Az esti csillagnézés az pedig csak egy külön extra volt, amivel nem is számoltam. Úgyhogy nagy élmény volt, és ajánlom mindenkinek ezt a környéket. Én pedig megyek is tovább a dolgomra. Azt is mondhatnám, hogy rohannom kell,